Sziasztok! Én Renátó vagyok, a mai videó pedig az új M4-es csippel szerelt iPad Pro-ról és az új M2-es csippel szerelt iPad Air-ről fog szólni. Megnéztem, hogy milyenek, és elmondom, hogy melyiket vegyétek. Kezdjünk is! Először is nézzük a matekot. Az új M2-es Air alapmodelljének listájára 300 000 forint, az új Pro pedig 500 000 forinttól indul. A kicsomagolás viszont már nem egy nagy matek, mert az Airnél és a Prónál is már sikeresen eliminálták az adaptert, környezetvédelemre hivatkozva, így a dobozaikban csak az iPad-eken kívül néhány papírkát és egy 1 méteres szőtt USB-C kábelt találtok majd, szóval nem csak az adapter, de már az Apple matrica is kimaradt. Nézzük a külsőt. Kezdjük az R-rel. A design terén nincsen semmi változás a korábbi R-hez képest, pontosan ugyanazt az aluházat kapta, pontosan ugyanazokkal a méretekkel. Ami új, az a selfie kamera elrendezése, most már a hosszanti oldalon van, így logikus, mivel ugye fektetett nézetben szoktuk használni a tableteket videótelefonálásra. Ami viszont korábban nem volt, hogy most már 13 hüvelykes variáns is elérhető azoknak, akiknek nagyobb méretű táblagépre van szükségük. Ami változott főleg, az belül a gép belsejében történt. Színek tekintetében szürke, kék, lila és csillagfény az opció. Hátul van egy kis dudor a kamerának, lent a mágneses csatlakozó a kiegészítőknek, a rövidebb oldalakon van 2-2 hangszórórács, bal oldalon a bekapcsológomb, a Touch ID szenzorral, jobb oldalon az USB-C port, a fenti hosszanti oldalon pedig a hangerőgombok és az Apple Pencil csatlakozója, és természetesen az új Pencil Pro-val is kompatibilis. Az iPad Pro is 11 és 13 colos méretben érhető el, ennek a külseje egy kicsit megváltozott, a leginkább szembetűnő és kihangsúlyozott tény az a vékonysága, mindösszesen 5,1 vagy 5,3 mm függően attól, hogy mekkora a kijelző mérete. Amivel a valaha volt legvékonyabb Apple termék. Hát ne kérdezzétek, hogy miért, nem tudom, hogy miért szeret az Apple folyamatosan vékonyítani, és így ugye kisebb aksit belerakni az eszközökbe, de legalább cserébe pár grammal könnyebb is lett. A kamerasziget is megváltozott, eltűnt az ultraszéles kamera, a 12 megapixeles egység és a LiDAR szenzor viszont maradt, valamint most már több tónusú a LED villanója. A gombok kiosztása ugyanaz, tehát fent a hosszanti oldalon a hangerőgombok, a baloldali rövidebb oldalon a bekapcsológomb Touch ID nélkül, ugyanis a Pro az Face ID 3D-s arcfelismeréssel dolgozik. A Prónál is 4 hangszórórácsot találunk, a hátlapon alul pedig a mágneses csatlakozót. Hangzás. Az R esetén említettem, hogy 4 hangszórórácsot kapunk, viszont ez egy kicsit trükkös, mert valójában csak 2 hangszóró van benne, de így 4 irányba jön a hang. Nincs egyébként ezzel gond, szépen szól, de ezen az árszinten azért már 4-6 hangszórós megoldások is vannak már. Pro esetén ténylegesen 4 darab hangszórót kapunk, ezek kiemelkedően szólnak, nagyon hangosak, nagyon tiszta, telt hangzást nyújtanak, és van némi basszus is. Nézzük meg őket szemből, itt lényeges különbség van a kettő között. Az R esetén a Liquid Retina IPS LCD kijelzőt találjuk, ez ugye 11 vagy 13 colos képátlót kapott, és 264 ppi-s pixelsűrűséget ad. Van 600 nites max fénysűrűség, ahogy True Tone és P3 színskála lefedettség is, de könyörgöm, továbbra is 60 Hz-en ketyeg. Persze átlag felhasználásra oké, de azért érezhető a különbség a 120 Hz-hez képest, főleg annak, aki amúgy 120 Hz-es telefont használ, a 120 Hz sokkal simább görgetést tesz lehetővé. A megjelenítő egyébként nagyon szép, tényleg remek színek vannak, a kép éles, minden tartalom szuperül néz ki rajta, még a feketék is elég jók. Hogyha pusztán önmagában a képminőséget nézzük, akkor kiemelkedően jó élmény rajta a filmnézés, de persze azért nem OLED, na meg a képfrissítés sem 120 Hz. A Pro modell itt ki van maxolva. Méretben itt is 11 és 13 coll a két opció, technológiáját tekintve viszont új, Ultra Retina Tandem OLED technológiára épül. Gyakorlatilag 2 OLED kijelző van egymásra dolgozva, így biztosít extrém nagy fényerőt ilyen nagy felületen, 1000 nitet SDR tartalmaknál, és HDR csúcsfénysűrűség pedig 1600 nit, ez azért tabletek között kiemelkedő, másfélszer fényesebb, mint a Galaxy Tab S9 Ultra csúcsfény ereje. Tényleg durván fényes, így általában elég alacsony fényerőn használtam.
pixelsűrűség tekintetében megegyezik az R-rel, a különbség itt a technológia, a fényerő, valamint a képfrissítés, itt ugyanis megvan a 120 Hz-es ProMotion technológia. Illetve van még egy apró különbség, ez egy extra tükröződésgátló felületet kapott, így kevésbé tükröződik, sőt az 1 terás tárhely fölött lehet kérni nanotextúrált üveggel is, az teljesen matt, igaz, ott azért a színek ugye fakobbak és nagyon kényes is az a felület, így én azt nem igazán ajánlom. Az alap 11 szoros tandem OLED kijelző brutálisan szép, tökéletes színhűséggel, így fotósoknak, művészeknek ez igazán ütős lesz, vélhetően a jelenleg legjobb tablet kijelző ez. Hardware terén az R is elég komolyat gurít, az M2-es chipet kapta meg, ami gyakorlatilag táblagépek között így a második legerősebb hardware-t jelenti, ugye? A Pro-ban található M4 mögött. RAM-ból 8 GB-ot kapunk, és végre eliminálták a nevetséges 64 GB-s tárhelyet, és helyette 128 GB az alap, ami azért még mindig fele, negyed annyi, mint a konkurenseknél ezen az áron. Plusz 50 000-et kell kicsengetni a 256 GB-s variánsért. Az M2 az egy brutál erős chip, ugye laptopokban, iMac-ben és Mac Mini-ben is megtalálható, hát táblagépben pedig igazán komoly teljesítményre képes. A benchmarkokon brutál számokat látunk, és nyilván így mindent gond nélkül megold, lazán elfuttat, ez évekig csúcs teljesítményt fog még nyújtani. Jelenleg ezt az erőt iPadOS-en igazából nem is tudja még kihasználni semmi. Ebben nagyon jók, az iPad-ek hosszú távon használhatók a kiemelkedő hardware és a kiemelkedő szoftveres támogatás miatt. A teljesítményét ráadásul végig tartja, semmi throttling, tehát egyszerűen elképesztő. A Pro az meg aztán, ez meg aztán egy másik szint, megkapta ugye az új M4-est, amit majd a következő generációs gépekben látunk majd viszont. A második generációs 3 nanométeres technológia az eszméletlen komoly energiahatékonyságot és óriási teljesítményt ígér, konkrétan kenterbe ver minden mást. Benchmarkokon extrém magas számokat hoz, stresszteszt alatt pedig 92%-os stabilitással fut, ami kiemelkedő, főleg ilyen brutális számok mellett. Az Alma logó itt egyébként részből van a minél jobb hőelvezetés miatt, ez a hátlap legforróbb része, amúgy pedig langyos, szóval nagyon durva. Ez a chip persze bármire jó, komoly játékok, sugárkövetéssel vagy több rétegű 4K-s videószerkesztés, professzionális 3D appok, mindent simán visz. Tárhelyből itt 256 GB-s a legkisebb, RAM-ból viszont ugyanúgy 8-at kapunk. Az M4 chip az bármely átlag felhasználónak szükségtelen, túl erős, senki nem fogja tudni kihasználni, még 2-3 év múlva sem, higgyétek el, még az M2-es is nagyon durva az R-ben. Ráadásul az 1 és 2 terás változat még bikább M4 chipet kapott, plusz 2 CPU maggal és dupla annyi RAM-mal. Teljesen beteg, jelenleg az M4 által nyújtott teljesítmény nem kihasználható, professzionális appok sem izzasztják meg, szóval eléggé durván időtálló lesz. Adatkapcsolat terén Bluetooth-ból 5.3-as szabványt ismeri mind a kettő, Wi-Fi-ből pedig 6E a legújabb. Mindegyikből kapható 5G-s eSIM variáns, a modemes variánsok beépített GPS-szel is rendelkeznek, a Wi-Fi-s modellek esetén nincsen GPS. Vezetékes kapcsolat terén is jók, főleg a Pro. Az R az USB-C 3.1 Gen 1-jel rendelkezik, amin DisplayPort is működik, a Pro viszont USB-C 4.0-et kapott, azaz Thunderbolt 3-as szabványos csati, azaz 40 gigabit per másodperc adatátvitelre képes, és természetesen a DisplayPort szabványt is ismeri ez a csatlakozó. Szoftver terén mind a kettő ugyanazt futtatja, iPadOS 17.5-ös verzió fut rajtuk jelenleg megjelenéskor, amiben semmi újdonság nincs a korábbiakhoz képest, szoftveres téren gyakorlatilag pontosan ugyanezt tudja az összes iPad. Amit kiemelnek, azok a záróképernyő testre szabhatósága, a záróképernyőre pakolt widgetek és interaktív widgetek, valamint a rugalmas elrendezések, ugye a porondmester funkció, ami a multitasking almáéknál, meg persze a sidecar funkció, amivel a Mac gépek kijelzője tovább bővíthető az iPad-ek kijelzőjével. Igazából a szoftveres fronton nem lehet semmi újdonságot elmondani, kellemesen használhatók, de azért rendelkezik limitációval egy asztali oprendszerhez képest. A támogatás az pedig nagyon hosszú, bőven több mint 5 év, jelenleg is a több mint 6 éve megjelent iPad 6 is támogatott még, szóval
Ezektől az iPad-ektől is lehet számítani legalább 5-6 évre minimum. Üzemidő terén ugye az iPad-ekkel az a helyzet, hogy ha nem nagyon használjuk őket, akkor elég sokáig bírják, mert az iPad-ek az iPad OS-szel karöltve extrém energiahatékonyak, például egy nap alatt ilyen 2-3%-ot merülnek, hogyha nem nyúlnak hozzá. Átlagos használattal simán kibírnak egy napot, 200 nitre beállított kijelzővel elkezdtem Netflixet nézni, ez ugye egy elég átlagos felhasználási módnak számít, és 100%-ra töltött képeknél 2 órát futtattam így őket, és megnéztem, hogy mennyit csökkent az üzemidő. Az R esetén 22%-ot, a Pro esetén pedig mindössze 8%-ot, szóval az előbbivel egy olyan körülbelül 10 óra Netflixet lehet nézni egy töltéssel, a Pro-val pedig akár 20 óra fölött, ami nagyon durva energiahatékonyságot jelent az M4 chip esetén. Nyilván a nagyobb 13 colos modellekben az aksi is nagyobb, így ott az üzemidőben is többre kell ennél számítani. A töltés mind a kettő esetében körülbelül 2 óra. Az R az körülbelül max. Ilyen 30 watttal, a Pro pedig max. 40 watttal tölthető, így egy 45 wattos töltőadapterrel meglesztek, ekkorát ajánlok venni a gépek mellé. Kamerák. A hátlapon gyakorlatilag ugyanaz a 12 megapixeles egységet találjuk mindegyiknél, melyek szép képeket készítenek, videózni pedig 4K 60 képkockáig tudnak, de nem hiszem, hogy ekkora gépekkel bárki is fotózgat vagy videózgat, dokumentum szkennelésre pedig tökéletesek. A selfie kamerák is megegyeznek a két gépben, 1080p-s felbontást tudnak, ultraszéles látószöggel, így a rivalda-fény funkciót mind a kettő tudja, valamint most már a hosszanti oldalon vannak a kamerák, így végre a videóchat közben középen van a használója. A minősége szerintem teljesen rendben van, ez FaceTime hívásokra vagy Zoom meetingekre tökéletesen elegendő, bár a 4K hiánya azért már felróható negatívumnak ezen az árszinten. Kiegészítők terén mindegyik gép esetén van egy új remek Magic Keyboard billentyűzetes stok, valamint az új nyomás és forgás érzékeny Pencil Pro is, így mindegyik mellé választható kiegészítő, amennyiben ezekre szükség van. A Pencil Pro azért is érdekes, mert hogyha második generációs Apple Penciled van, na az nem fog ezekkel az iPad-ekkel működni, így kénytelen leszel venni egy új Pencil Pro-t. Nos, összegezzünk, mind a két táblagép egy prémium táblagép, melyek kiválóan sikerültek, ellenben az egyik esetén sem mondanám azt, hogy igen megérősek most így 2024 közepén. Miért? Az R 128 GB-s változatában 300 000 forinttól indul, ennyi pénzért az androidos konkurensek kínálnak jobb kijelzőket, 120 Hz-es képfrissítést vagy akár OLED paneleket, ugyanilyen vagy jobb élességgel, színekkel, vagy jobb üzemidővel, vagy akár jobb hangzással. Az M2 chip olyan brutál erős, hogy a konkurenseket simán leveri, ez tény, viszont ez egy olyan erő, amit nem fog kihasználni semmilyen átlag felhasználó, higgyétek el, még hogyha professzionális felhasználásra is van használva, akkor sem, mert a videó és a képszerkesztő programokat játszik könnyedséggel futtatja. Helyette átlag felhasználásra sokkal inkább megéri a sima iPad 10, ami ugyanezzel a kijelzővel, gyengébb hardware-rel majdnem fele ennyibe kerül, igaz 64 GB-s tárhellyel, bár hozzáteszem, hogy böngészésre, YouTube-ra és Netflixre az is elég. Abból ugyan nincsen 128-as, csak 256-os, de még az is 45 000-rel olcsóbb, mint ez a gép. A Pro pedig 500 000 forintért alsó hangon, ami hát mondhatnánk, hogy igen, ez a gép ez mindent is tud, mert tényleg az egyik, hogyha nem a legjobb kijelző a piacon, remek kialakítás, brutálisan toronymagasan a legerősebb hardware-rel, remek szoftverrel, igazából nem tudok olyan pontot mondani, ami negatívum lenne, de igazából minek fizes fél milliót, hogyha az M4-et nem is tudod kihasználni? A korábbi Pro modellben levő M2 is erősebb bármi másnál, a mini LED kijelző is csak egy kicsit gyengébb, mint ez az új Tandem OLED, viszont már 380 000 körül hozzád vágják hivatalos helyen, mint például az Alza, ami azért óriási nagy árkülönbség. Egyetlen egy szitu van, amikor ez megéri jelenleg, hogyha művész vagy, és az új Pencil Pro képességeit ki tudod használni, valamint tényleg fontos a tökéletes színhelyesség kijelző terén. Hogyha pénzt keresel vele, és a legjobb eszköz kell, akkor nyilván ezt kell megvenned, meg akkor is, hogyha csak az új ceruza kell, mivel az a régebbi modellekkel nem kompatibilis. Hát, well done, Apple. Szóval röviden, az R is remek, de egyszerűen nem tudom, hogy kiknek találták ki, mert átlag felhasználásra túl jó, Pro felhasználásra meg azért van ennél sokkal jobb. Én helyette vagy a sima iPad 10-et venném, vagy a tavalyi M2-es chippel szerelt Pro-t egy picit drágábban, és az is már tényleg zseniális cucc.
Az M4, a Pro modell pedig abszolút csúcskészülék brutál árazással, a tavalyi Pro árérték arányban viszont sokkal jobb, mivel csak egy kicsit tud kevesebbet, cserébe lényegesen olcsóbban, igaz, a Pencil Pro-val az nem játszik. Hogyha a pénz nem számít, akkor bármelyik jó lehet neked, mivel nyilván mind a kettő kiváló gép, csak árérték szempontjából 2024 közepén nem remekelnek. Ti mit gondoltok róluk? Beszéljük meg a komment szekcióban. Hamarosan jövök majd a teljes iPad széria bemutató videóval, iratkozz fel kérlek, hogyha nem szeretnél lemaradni. A megtekintést köszönöm szépen, remélem tetszett a videó, hogyha igen, akkor kérlek nyomjál rá egy lájkot is. Köszönöm szépen, sziasztok!